Úgy múlik el az életünk, emlékezünk, emlékezünk. Elillant rég a nagy varázs, ifjúságunk, hűlő parázs. Szerdán délután a Farkasréti temető művészparcellájának szélén vettek örök búcsút Szabó Gyulától, a nemzetszínészétől. A szertartáson a családon kívül természetesen a pályatársak és nagyon sok ismert arc megjelent. Itt volt például Gálvölgyi János, itt volt például Benkő László, itt volt Hajdú Péter és Sarka Kata is, és nagyon sok olyan ember, akik tisztelték az elhunyt művész művészetét, amiről ugye a 30-as, 40-es korosztálynak leginkább azért a mesék maradtak meg. Szabó Gyula a legnagyobb mesélő volt. Itt a búcsúnak ebben a pillanatában egy olyan hang hozott össze bennünket, melyre ezek ezer közül is ráismerhettünk. Mesét hallgatni Szabó Gyula a nemzet színészének hangján minden magyar gyermek kiváltságai közé tartozott, és bízunk benne, hogy még nagyon sokáig tartozni is fog. Úgy tartja a mondás, hogy mindenki addig él, amíg emlékeznek rá. Ránk színészekre ez százszorosan igaz. Apa, anya emlékét ápolják a gyerekek, unokák, de a mi nagy családunkkal sokkal kegyetlenebb az élet. Most pedig jöjjön Gesztesi Károly, aki egy sajátságos történetet elevenített fel a végső búcsú alkalmával. És egész este beszélgettünk. És mesélt a színházról az életről. Csak 26 éves volt. És egyszer csak ott voltunk a november 7-et éren, a 4 körül, és én üvöltve követeltem a nemzetnek 200 ezer magyar katonát. És akkor ezt hallottam. Ezért hívtalak beszélgetni is. A gyászolók ezután elindultak, és utolsó útjára kísérték Szabó Gyula hamvait. Így múlik el az életünk. Az első sorban ott ment a színészóriás megrendült lánya, Szabó Zsófi is. Egy kis kabát, egy ronykabát, agyaggolyók meg ronybabák. Amikor az emberi testnek megadjuk a végtisztességet, kérjük az életurát, hogy elhunyt Gyula testvérünket, akit erőtlenségben temetünk el, erőben támassza fel, és állítsa őt megdicsőült szentjei sorába. A végső nyughelynél áldást szórtak a sírhelyre, majd egyházi szertartás szerint helyezték örök nyugalomra Szabó Gyula hamvait. Örökkön örökké, őt választottam, ott lakom nálam. Elhal szavunk, elhal dalunk, megszülettünk.